Őrsi Ferenc formatervező vagyok, két nagy szenvedélyem van, az autóbusztervezés és a búvárkodás. 4-5 éves koromra kell visszamenni. Nyilvánvalóan nem buszokat, nem járműveket rajzoltam, minden más csatajelenettől a ragadozó madarakig mindent. Aztán egy idő után természetesen, mint minden rendes fiú, autók felé fordultam, de mellette érdekes, mert a természet az mindig jelen volt a munkáimban, a rajzaimban. Sajnálatos módon abból a korból dacára több száz rajznak nem maradt meg, csak egy-kettő. Ezek egyike, hogy Sábogárd a jövőbe, mit tudom én, 50 év múlva valami ilyesmi volt a címe, ezt talán 5-ben, 6-ba kellett rajzolni. És hát egy ilyen fantasztikus űrváros volt, ugye magasvasúttal, helikopterleszállókkal, repülők számára alkalmas reptérrel, felhőkarcolókkal, és hát szomorúan állapítottam meg, tegnap épp jöttünk egyik barátomtól keresztül Sábogárdon, hogy nem igazán találtam el a jövőt, úgyhogy maradt fantazmagória. A szüleim egyik barátjánál óriási automotorgyűjtemény volt. Az anno még zöld minden árnyalatában pompázó automotor gyűjtemény, amiket én nagy-nagy odaadással nézegettem, később olvasgattam is, és azokban láttam meg egyszer a Finta Laci rajzait. És teljesen elámított, az nagyon lenyűgözött, hogy valakinek a fejbe megszületik valami, azt lerajzolja, és így képes az embereknek továbbadni. Ez csodálatos volt, és hát én nagyon sokáig nem is tudtam szabadulni. Finta Lászlóval, az Ikarus 200-as buszcsalád tervezőjével Őrsi Ferenc pár évtizeddel később aztán személyesen is találkozott, de soha nem dolgoztak együtt. Azt, hogy Őrsi Ferenc szeret rajzolni, már gyerekkorában látszott. Ahogy ő fogalmaz, körberajzolta a földet. Azt viszont, hogy kézügyességének köszönheti majd hivatását, senki nem gondolta. Egészen addig, amíg a technikum után el nem kezdett dolgozni az Ikarusnál. Végigjártam a ranglétrát, a műszaki rajzolótól a szerkesztő tervezőig bezárólag. A főkonstruktőr figyelt fel rá, mert amikor elvégeztem a kirót kötelező feladatokat, és nem kaptam újat, akkor én ott is rajzoltam, mint említettem, ez volt a hobbim. És ők figyeltek föl ezekre a vázlatokra, a skiccekre, és akkor egyre inkább olyan jellegű munkákat kaptam, amelyek már kötődtek ahhoz, hogy nem tisztán technikai jellegű, hanem a vizuális megvalósítás is fontos volt. A vezetőség azt javasolta, hogy én menjek el az Iparművészeti Főiskolára, ami sajnos nem sikerült a felvételi, az első hét az rendben volt, a második hét az sajnos már nem, ami nekem nagy szívfájdalmam volt, amit csak az enyhített, hogy pár évre rá meghívtak előadást tartani. Úgyhogy mondtam is, hogy nagyon szépen köszönöm, mert nekem nagy vágyálmom volt ezen falak közé bekerülni, de mint tanuló, ugye, mint aki felszívná az ottani tudást, hát így előadóként kerültem oda. Megérdemelten, hiszen Őrsi Ferenc az egykor világhírű buszgyárnál több jármű tervezéséért is ipari formatervezési nívódíjat kapott. Összesen 4-et. Az elsőt 1981-ben. Az első jelentősebb munkám, megbízatásom az Ikarus 543-as tervezése volt. Szó sem volt itt szabadúszásról és élvezetekről. Sík homlokfal, sík oldalüvegek, tehát a lehető legegyszerűbb járművet kellett tervezni. Nem lett annyira ronda a végül kiválasztott változat, nyilván voltak szebbek, voltak ezáltal egy kicsit drágább megoldások. Mindenki nagyon elégedett volt a végeredménnyel, és legnagyobb meglepetésemre ezután meg is kaptam az első formatervezési nívódíjamat. Nekem egyáltalán nem tetszett benne semmi, mert említettem, rettenetesen megkötötték a kezemet, úgyhogy voltak sokkal elegánsabb változatai ennek a busztervnek, úgyhogy az első adandó alkalommal én át is terveztem, és
Hát most nem emlékszem már pontosan 2-3 vagy 4 év múlva megjelent egy sokkal esztétikusabb változata, amit aztán a piac is természetesen nagy örömmel fogadott. Amikor az ember még nincs benne ebbe a szakmába, akkor megpróbál ebből a cipődoboz skatujából kitörni, hiszen egy autóbusz egy cipős doboz, ugye. Aztán rádöbben, ahogy egyre mélyebben megy ebbe a szakmába, ebbe a tudáshalmazba bele, hogy ez rendkívül bonyolult feladat, hiszen nagyon sok biztonsági előírás, nagyon sok szabvány vonatkozik rá a tömegközlekedési jármű lévén, aztán nem is részletezném ugye az adott technológiát, az adott lehetőségeket, a gyártósorok lehetőségét, a költséghatékonyságot, a gazdaságosságot, a szerszámozhatóságot, és a többi, és a többi. De én azt szoktam mondani, hogy formatervező, amikor leül egy fehér papír elé, vagy egy üres kék képernyő elé, akkor egy szám maga van. Úgy kell elképzelni, mint egy fordított piramist. Ahogy halad előre a munkájába, úgy kell egyre több szempontot figyelembe vennie, úgy bővül az egész terület, egyre több ember folyik bele, egyre több kritika, egyre több észrevétel és egyre több szempont játszik szerepet. Tehát lehet, hogy a fehér papírra lehet élvezetből szabadon skiccelni és álmodozni, de mire ez megvalósul, addigra rengeteg szűrőn megy át, és rengeteg feltételnek kell megfelelni egy autóbusztervnek. Őrsi Ferenc, aki időközben Győrben diplomát szerzett, aztán óriási lehetőséget kapott. Rábízták egy teljesen új buszcsalád formatervének az elkészítését. Az Ikarus éveim alatti legszebb munkám az Ikarus 300-as családnak formatervezése, amelybe beletartozott a műszerfal, beletartozott a belső utastér is. Tehát egy igen nagy átfogó munka volt. Akkoriban a Finta Laci volt ugye a fő formatervező, általam, ahogy említettem, gyerekkorom óta rendkívül nagyra értékelt, nagyra becsült, rendkívül tehetséges ember. Ő tervezte a 200-ast, tarolt vele, egész pontosan az Ikarus tarolt vele, nem ő. És sajátos módon valamilyen ok miatt megromlott a viszony az Ikarus akkori vezetésével, budapesti vezetésével, az ő részéről, és ezért én kaptam egy lehetőséget, hogy ott van Fehérváron ez a fiatalember, akkor ő is adjon be rajzokat, elképzeléseket. Legalább meglepetésemre azt mondták rá, hogy értékelhető, dolgozzak rajta tovább. És hát a végeredmény az lett, hogy egy mindenki által nagyon szépnek tartott autóbusz született, amely sok mindenben nyilvánvalóan a műszaki tartalomba, tehát gyárthatóságba, a technológiai vonatkozásokba is kielégítette a követelményeket. Egyetlen egyet nem elégített ki, nem volt olcsó, mint a 200-as. De hát azt hiszem érthető volt a fejlettebb műszaki paraméterek miatt. Most például az orosz piac 8,5 ezer autóbuszt rendelt per év, nekik az volt a követelmény, hogy robosztus, ne essen széjjel, ha hideg van, meleg legyen, és a többi, és a többi. Ennél többet ők nem akartak. Nagyon tetszett nekik a 300-as, de egy petákkal, egy kopekával nem voltak hajlandók többet fizetni. Úgyhogy nyugati relációban, tehát Anglia, Svédország, Norvégia, ilyen országokban terjedt el inkább szűk darabszámba, sajátos módon a 300-as. Soha nem érte el a nagy darabszámot. Amíg a 300-as buszcsalád különböző típusai a tervezőasztaltól eljutottak a gyártósorra, majd onnan az utcára, több év telt el. A formatervező mellett több tucat szakemberre volt szükség, hogy a rajzból valóság legyen. Kényelem, megbízhatóság, biztonság a főbb jellemzői a legújabb 386-os típusú távolsági autóbusznak. Miután én ezeket a felületi műszaki rajzokat elkészítem, akkor száll be ugye egyre több embernek a tervezési folyamatnak a továbbvitelébe. Nagyon érdekes kérdése volt egyébként az egyik kollégám annó, hogy azt magyarázzam el neki, hogy én elkészítem a látványterveket. Mindenki látja, hogy az milyen autóbusz lesz. És amikor elkészül a busz, akkor azért többé-kevésbé hasonlít is rá, mondjuk 85-90-95%-ban attól függ. Hogy magyarázzam el neki, hogy mi az a lépcsőfok, hogy ilyen látványtervből hogy tudom ezt áttenni mérnöki felületrajzokba. És mondtam neki, hogy nem tudom, ez genetikai hiba lehet nagy valószínűsége, ugyanaz, mint valakinek a fejében van egy dallam, és azt le tudja kottázni. Ő se tudja igazából elmagyarázni, hogy csinálja. Hát fejlődési rendellenesség.
mindig úgy indul, ahogy említettem, ez az úgynevezett fordított piramis. Tehát maga a formatervi ötletek, maguk a formatervi skiccek, tervek, azok egyedül készülnek. És utána már csapatként dolgozunk szinte minden járművön, és nyilvánvalóan, ahogy bővül az egész, úgy száll ebbe több mérnök bele. Mondjuk szerencsés talán ez a találkozás, így utólag bármennyire akkoriban el voltam keseredve, hogy nem vettek fel az iparművészetére, és ehelyett ugye a műszaki pályát erősítettem tovább, mert így egy olyan tudás jött össze, ami a formatervezés ösztönös elvégzése mellett a műszaki alapokat is megadta. És ezért ritkán lehetett, hál' Isten, megtorpedózni a terveket azon okok miatt, hogy hát szép, de műszakilag nem megvalósítható, nem jó az ötlet, és a többi, és a többi. A 300-as Ikaruszt kifejezetten távolsági járatnak tervezték. Magasabb építésű, mint egy városi autóbusz, hogy az utasok csomagjai is elférjenek. Kényelmesebb és komfortosabb volt, mint az akkor forgalomban lévő turistabuszok. Én a mai napig is ezt a filozófiát próbálom egyébként a munkáimban követni, hogy a lehető legegyszerűbb legyen egy formaterv, a lehető legkönnyebben megegyezhető, és a szakértő sem találjon rajta olyat, hogy hát ezt még lehetett volna tovább csinálni, lehetett volna másképp csinálni. Tehát ezt a hegyi patak által lecsiszolt kő, hogy ilyen extrém példát hozzak föl, hogy lehetőleg úgy tökéletes, ahogy az kész van. És azt mondták erre a hátfalra, hogy ez tényleg úgy sikerült. Mi hoztuk ki elsőnek ezt az úgynevezett elefántfül tükröt, szakítva hagyományosra, ugye egy cső kereten lógott egy nagyra nőtt bicikli visszapillantó tükör. Egyik kollégám elévülhetetlen érdemeket szerzett a műszaki kidolgozásába, tehát hogy ez működjön is, a Balogh Gábor nevű barátom és kollégám, volt kollégám. Ez is egy olyan feature, egy olyan jellegzetessége volt a 300-asnak, mint ahogy a hátsó lámpák is, amit aztán elég rendesen viszont láttunk különböző eltérő kivitelekben, de az alapkoncepció az ugyanez volt, hogy valahogy egy forma tervezett, egy áramvonalas, egy szemnek is kellemes visszapillantó tükör legyen a buszon. Talán az egész járműnek az egyszerűsége. Tehát ahogy mondottam, sikerült elérni, hogy tulajdonképpen nem érezte sem én, sem más azt, hogy még hozzá kellene valamit tenni, vagy el kellene venni, vagy változtatni kell. Nyilvánvalóan lehetett volna még extrémebb módon újszerűvé tenni, de hát meg volt kötve azért bizonyos határon túl a kezünk ebbe az ügybe. Tehát egy különleges, egyéni formájú első lámpákkal biztos, hogy még jobban föl lehetett volna dobni. A különleges formatervű első fényszórók gyártása akkoriban túl drága lett volna. Pedig Őrsi Ferenc szerint még markánsabb formák születhettek volna, ugyanúgy, ahogy a személyautóknál. Én úgy tekintem az autóbusz elejét, mint egy emberi harcot valahol. Ugye van a két szeme, valamilyen módon van egy ilyen hűtőrács imitáció, ami ma már ugye, ha nem ormotoros, nem hűtőrács. És például az egyik cégnél ezt meg is valósítottam következetesen és kőkeményen, hogy ez mindig egy ilyen mosolygós arckifejezésre emlékeztette az embereket, és el is nevezték smiley busznak ugye ezeket. Amikor fölmerült, mint 5-6 év múlva, hogy hát most már valami újat kellene hoznunk, ez a smiley, ez már kicsit unalmas, bár rengeteg formában valósítottuk meg, hogy fölfelé görbülnek a vonalak, akkor megmutattam, milyen az, amikor lefelé görbül. Ugye, nem volt kérdés, ment a smiley tovább. Tehát ez egyfajta rokonszenvet, pozitív reakciót ébreszt az emberekbe érdekes módon. A smiley buszok már egy másik gyár termékei voltak, hiszen Őrsi Ferencet külföldre csábították az Ikarusztól. Távozása előtt a 80-as években még több különleges jármű formatervét is elkészítette, többek között az úgynevezett Future tanulmányt is.
készült utána egy speciális úgynevezett konferencia buszváltozat, amelynek a belső berendezése ugye 6 forgófotel, 7 darab különleges kanapészerű üléselrendezést jelentett egyéb luxus felszerelések mellett. Úgy nézett ki akkoriban a belseje, mint egy business jet ugye manapság, és ez ki lett állítva Frankfurtban 1985-ben, és hatalmas sikert aratott, tehát a teljes Icarus stand és vezetés legnagyobb megdöbbenésére gyakorlatilag óránként jött a Setra, a Neoplan, az MAN, a Mercedes igazgatótanácsának prominens személyiségéből álló küldöttségek, és egymásnak adták a kilincseket. Úgyhogy az nagy nemzetközi sikert aratott az Icarus számára. Némiképp nekem is, hiszen ugye sokan megkérdezték, hogy ki felelős, ki készítette a formaterveket, és ez valamennyi nevet adott nemzetközileg is. A légiutazás időszükségletének sokszor nagyobb hányadát jelenti a város és a repülőtér közötti utazás, a földi repülőtéri kiszolgálás, mint maga a repülés. Fejlesszük tehát a légiközlekedést a Földön. Ez lehetne a magyar találmányon alapuló úgynevezett PALT-rendszerű utaskiszolgálás kidolgozóinak a jelmondata. Volt az Icarus PALT, tehát ez a Passenger and Luggage Together szisztémába megépült autóbusz, amely egy érdekes elképzelés volt. Nem mindenben mi tervezők értettünk vele egyet, a koncepció nem a miénk volt, hiszen a lényeg az volt, hogy város központból az utasokat csomaggal együtt kiviszik a reptérre, és akkor egyenesbe beszállnak a repülőre, míg a csomagokat pedig beteszik a repülőgépbe. Hát mindannyian tudjuk, hogy a terrorizmus térhódítása miatt ez a fajta megoldás, ez ugye hamvában holt ötlet volt, viszont műszakilag formatervezés szempontjából rendkívül kemény kihívás volt, úgyhogy örömmel dolgoztam rajta, főleg azért, mert én repülőket is nagyon szerettem rajzolni, és ide gyönyörű repülőket lehetett mellé rajzolni a busznak. Nagyon ki lehetett őket dolgozni. Majd egy jóval apróbb következett, legalábbis hosszméretekre. Egy japán teherautó alvázra kellett egy mikrobusz felépítményt úgy tervezni, hogy ne nagyon jöjjön ki, hogy ez valaha teherautó volt. Nagy sikert aratott Egyiptomban, több mint 1000 darabot gyártottak. Ez egy mini teherautó, ez volt az 506-os egyébként. Isuzu, tehát japán gyártmány volt, de a General Motors Egypt gyárában készítették a kis teherautót. És jött egy olyan felkérés, hogy ebből, miután Kairóba a mikrobuszra alapozott közlekedés az valami elképesztő méretű. Ebben jó üzletet láttak, ezért a General Motors Egypt megkereste az Icarust, hogy képesek lennének-e, hajlandók lennénk egy olyan felépítményt rátervezni, amely úgy eltüntetné, hogy ez egy teherautóból jön az egész, és az ő gyárukba a gyártósor fennakadása nélkül ezt lehetne összeszerelni. És akkor mi készítettünk terveket, az egész pontosan egy pályázati rendszer volt, több tervező kollégámmal együtt én is adtam be pályázatot, tehát név nélküli volt, hogy így fogalmazzak. Szerencsés módon elfogadták a pályázatomat, utána egy külön tervezőcsoport kapott megbízást a tervek kivitelezésére, és rendkívül jó érzés volt számomra, kiküldött az Icarus Egyiptomba az összeszerelés mellé, mint műszaki képviselőt, hogy így fogalmazzak, így gyártásbeli tapasztalataim is lettek, ami rendkívül hasznos volt a jövőre nézve, hiszen ha valaki beragad az íróasztala, a tervező asztala mellé, az a valóságban nagyon sokszor megdöbben. De ha az ember összerakja, hogy ilyen tapasztalatokkal, tehát gyártási összeszerelési tapasztalatokat, főleg külföldön begyűjt, az csak hasznos lehet a karrierje szempontjából. Mintha megérezte volna Őrsi Ferenc, hogy az egyiptomi kiküldetés egész életére hatással lesz. 1991-ben egy kairói központtal működő cég kereste meg, amelyik az Egyiptomba özönlő turisták utaztatására gyártott buszokat. Megkeresett az egyik volt kollégámon keresztül egy olyan cég, amelyik szakemberek kiközvetítésével foglalkozott. Kérdezték, hogy van-e szakmai önéletrajzom, akkor még nem volt, de összeállítottam egyet. Hát ez ugye abból áll, hogy nagyon röviden az ember milyen iskolai végzettségekkel bír, és hát a 90%-a az rajz, mik voltak a munkái. És a legnagyobb megdöbbenésemre a Gabur cég keresett akkoriban még műszaki igazgatót. Hála Isten, hogy ezt a szakmai önéletrajzot ők megkapták, meg hát én is vittem magammal,
mert ott fordultunk egy nagyot az irányon, mikor kérdezték tőlem, hogy ezek szerint én képes lennék egy autóbusz család karosszériáját megtervezni. És mondtam, hogy természetesen. És akkor mondták, hogy akkor változtassunk ezen az egész, akkor elvállalnék egy ilyen vezető formatervezői pozíciót is. És hát így indult el az egész. Hála jó Istennek, mert világéletemben utáltam másoké felelni. Az ember, ha saját magáé felel, az sokkal könnyebb az életbe. Még ha néha nehéz is. Az első munka Egyiptomban egy különleges tárgyalóbusz tervezése volt a szaúdi hadügyminiszter számára. A GB200-as belső terét úgy alakították ki, mintha egy arábiai stílusú, az ottani belső építészeti ízléshez illeszkedő luxus tárgyalóterem lenne. Bár a megrendelő először azt kérte, hogy az utasok helyét a földön alakítsák ki, Őrsi Ferenc meggyőzte őket. Az ülésekben garantálható csak a biztonságuk. A busz a mai napig egyedi darabnak számít a világon. Az első időben rendkívül nagy volt a megterhelés rajtam, mert a vásztervezéstől a formatervezésen keresztül egy csomó dolog műszaki tervezése is rám hárult, azok kemény évek voltak. Aztán ahogy jöttek, egyre több embert vettek föl, illetve a tapasztalata, hogy nőtt az emberekbe, úgy az én vállamról is ment le a munka. Plusz valahol úgy tűnik, hogy meg voltak velem elégedve, mert további volt kollégáimat is sikerült oda kivinni. 6 évig dolgozott a Gaburnál, aztán váltott, és egy másik egyiptomi buszgyártó, a Mercedes-szel együttműködő MCV 24. munkatársa lett. A cég néhány év alatt 6500 alkalmazottal, több külföldön működő gyárral egy hatalmas, nemzetközileg is elismert vállalatcsoporttá nőtte ki magát. Őrsi Ferenc, mint vezető formatervező, szinte teljesen szabad kezet kapott. A formatervezésnél azért mindenképpen meg kell említeni, hogy nyilván ez nem öncélú. Tehát amikor egy új autóbusz tervei papírra vetődnek, azt a piac határozza meg, hogy kell-e új, milyen kell, és a többi, és a többi. És már volt olyan szituáció, hogy gyakorlatilag majdnem kész volt a tervdokumentáció, beütött egy terrortámadás hullám Egyiptomba, leült a turizmus, és ezért okafogyottá vált azokban az években új turistabuszt kihozni. Tehát egy picit boldog vagyok olyan szempontból, hogy időtállónak tűnnek a tervek, mert sokszor 5-6 év múlva használják fel őket, és még mindig eléggé elfogadhatóak. Egyiptommal a körbe zárult. A sárbogárdi gyerekrajzokból született formatervezés a legmagasabb szintre ért. Ráadásul Őrsi Ferencnek egy másik álma is megvalósult. A zsúfolt kairói élet, fullasztó időjárás és az állandó munka mellett a formatervező felfedezte magának a Vörös-tenger világát. Azóta több mint 2000 alkalommal merült a világ számos pontján. Gyerekkorra egy pillanatra visszaugorhatnék, akkor láttam a Cousteau-féle Csend világa című filmet, akkoriban mutatták be Magyarországon, talán 60-as évek elején, erre nem emlékszem pontosan. Azt tudom, hogy egész havi fagyi pénzt kellett föláldoznom, hogy 3-szor megnézhessem. De teljesen el voltam dermedve, hogy egy másik világ létezik, ami ennyire különbözik a földi világtól. És amikor én kikerültem Egyiptomba, nekem az egyes számú tevékenységem a munka mellett az a búvárkodás volt. Egyes félig rosszmájú megjegyzések szerint a főnökeimtől tulajdonképpen azért dolgoztam, hogy keresek a búvárkodásra. Óriási és felnőtt fejjel sem szégyellem, hogy egy picit úgy könnyek tolultak a szemembe, amikor a Tiszlagorn nevű második világháborúban elsüllyesztett angol hadianyagot szállító óceánjárónál merültem, egy 30 méter mélyen lévő roncsnál, mert ez a roncs szerepelt a Cousteau filmben is. És ez elképesztő pillanat volt számomra, hogy én ezt elértem, hogy amiről gyerekkoromban álmodoztam, és úgy gondoltam, hogy a Holdra előbb följutok, mint ezt én valóságban az életben láthassam, az megtörtént. És ez egy máig visszatérő, fantasztikus érzés.